Sziasztok gyerekek, Benedek vagyok, és ez a sorozatomnak a következő része. Itt pedig nem tudjátok, mit fogok csinálni? Nem más, mint Far Cry 2 multiplayer. Igen, itt nagyon kevés magyar van, főleg ezen a szerveren, alig ha néhány. Egyszer találkoztam egy Nagy Dáviddal, az is alig volt fenn valamennyiek. Tehát elmondhatjuk, hogy én nagyjából most én vagyok itt az egyetlen egy magyar, és ki is jött egy sniperes, nem mindegy. Annyit lehet erről a játékról tudni, hogy nekem ez az egyik kedvenc játékom. Mindjárt megneveljük a fegyvereket is, mert ugye itt van a mesterlövész, ezt lehet fejleszteni, ameddig akarod. Én most ennyi ehanyasra fejlesztem, mert és ami még itt nagyon jó, van egy lázadó fegyver. Ez nekem itt maxra kéne fölnövelni, hogy jó lázadóm legyen, és akkor elfogad. És most az jön, hogy most megpróbálunk egy picit játszani is vele, mert hát, hogy jó vagyok benne, az nem kétlene, hogy én olyan de jó játékos lennék benne, de azért megpróbáljuk a lehetetlen, tehát megpróbálunk egy picit játszani is vele. Ennek a játéknak igazából annyi lényege van, hogy le kell ülni a másikat. Ez nem az a véres játék, mint a Counter-Strike, meg ilyenek. Így csak lövöldözni kell. Max, hogyha nem sikerül, akkor nem sikerül. Azt kilőjük. Ennek az most nagyon jó, mert más az egérirányítás, és én nem vagyok hozzászokva ehhez az egérirányításhoz. És nekem ez így nem tetszik. Mert az a baj, az egérirányításon nem lehet változtatni. Ezek föl fog robbanni, csak nehogy nekem jöjjön. Ha nekem jön, akkor én elnyalok. Ó, ez felén, nem baj. Ez nem robbant nagyot. Na, véget ért a meccs, kérem szépen. Győztünk 167-re. Most csak 7-es szintű vagyok, már levették a karang TP-met. De elkaptam győztes TP-t. Egyébként sokkal nagyobb szintű voltam, csak már rég játszottam. Van egy ilyen klikkelő lehetőség, hogy így lehet ki lehet algatni, hogy például így is ezeknek lehet ilyen chatet írni, meg ilyenek. Igazából ennek a játéknak is annyit szeretnék erről elmondani, hogy ez egy valami nagyon jó játék. Tehát én azt, hogy talán CD-ről töltöttem, de bárhonnan máshol le lehet tölteni. Én csak azt szeretném, hogy szerintem ti is töltsétek le, mert ez nagyon jó játék. Tehát ez a nagyon jó játék. Én azt ajánlom, hogy töltsétek rá, mert nem tudok róla semmit sem mondani, főleg az online verziója. Tehát a küldetések azok nekem nagyon nem tetszettek, mert olyan furák voltak, de próbáljátok ki az online verzióját, mert nagyon jó. Ja, és van több is, mert nem csak csapat deathmatch van, de én csak csapat deathmatchbe fogok játszani. Van még egy csomó fajta meccs, van például gyémánt viadal, van sima deathmatch, gyors meccs, igazából más nincs, de még mutatok nektek trükköket, meg kemphelyeket ebben a játékban, attól függ, milyen pályát fogunk kapni, mert nem minden pályán ismerek. Van, amikor szétudom az agyamat, mert nem találom meg az ellenséget, olyan pálya is van, de szerintem ez nem az a pálya. És akkor most remegyünk erre az Uzis fegyverre, ez jó pálya. És hát nem kedvencem, de azért ez jó pálya. Itt lehet ilyen jó fegyvereket szerezni. Most a lövésszel megyek, mert a lövész fegyverek azok nagyon jók. Kinyírtak? Ja nem. Csak laggol még a játék nagyon. Ó, ezt szeretem, ezt a fegyvert. És akkor elbetűvel lehet beszállni. Na, én még itt vagyok, haver. És most így hogy hívjákra szálltam föl. Erre, na. Ott van a tapló. Igen, most sajnálom, a kis tesóm beleszólt. Igen, ő is szokott velem játszani. Ő is nagyon szereti ezt a játékot, főleg ebbe az online verzióba. Bocsássák meg neki, most nem akarom újra kezdeni érte a videót. Igen. Itt van az, hogyha elkezdesz lángolni, akkor egyre minél jobban a HP-d, aminek nem sokan szoktak örülni, mert hát az, hogy te se szeretnél fölgyulladni itt-ott. És ez a legrosszabb, hogy ezzel a fegyverrel nem lehet gyorsan futni, mikor más fegyverrel gyorsan lehet futni, és ezzel az egy fegyverrel
túlzottan gyorsan nem lehet futni, de nem baj, mert van uzzink is, ami igazából azzal nagyon gyorsan lehet futni. Tehát, hogyha valaki, igenis itt van a repülőgép, amit adott esetben bele lehet szállni, de most szerintem pont nem lehet. Azért nem akarunk itt repülőgéppel szágoldazni. Mint ahogy a kistesóm is mondta, hogy ott van a repülőgép, és van egy ilyen, hogy hívják, itt egyébként gyémánt szokott lenni gyémántviadalkor, de ez nem egy gyémántviadalos pálya. Na, megmutattam igazából nagyjából ezeket a jó helyeket, akkor gyerünk egy picit vadászni emberekre, ha úgy tartja kedvünk, de én nekem úgy tartja, elkezdek lőni, ez nem lesz jó. Akkor nyomunk egy H betűt. Tudom, meg is kérdezhetitek, és ezt nézzétek, ez olyan durva már. Kitépte magából a golyót. Ez az egy ok, amiért nagyon szeretem ezt a játékot. Lehet, hogy mondják, hogy én jó, hogy csak azért szeretem a játékot, de szerintem ez a játék nem csak azért jó, mert ilyenek vannak benne, hanem egyébként is. Tehát ennek a grafikája... Itt van a repülőgép. Igen, és a kistesóm megszólalt, és mondta, hogy itt van a repülőgép. Ebben igazad van, hogy tényleg itt van a repülőgép. Van még egy ilyen cucc, amit én még nagyon szeretek ebben a játékban. Az. Látták? Lehet látni ennek a vagyis ennek a kocsinak a grafikáját, hogy ilyen elsuhan. Bár nem az a hú de jó, ez a kocsi grafika, meg mi történt, beragoltam a szerver. Nem az a hú de jó kocsi grafika, amiről mondják, például a Call of Duty-ban meg ilyenek, de azért ez se olyan rossz, és akkor itt lehet választani, hogy meg akarják, ott van a gyerek, most fog belőle kiszállni, vagy nem, azt már kicsinálták. Attól függ, ha kicsináltak, akkor én oda megyek, azt kicsinálom. Azt kicsinálták, nem baj, megdaráljuk egy picit. Igen, egy némi lag van a játékban, de hát azt nézzék el. Ez a játék, ez buggos az egész, tehát ez most nem lehet ok, hogy lagos a játék, mert az egész buggos, tehát a kocsi vezetés az ilyen. Van még egy ilyen, hogy hívják is, van még egy ilyen kód is, amit be lehet tenni, én nem tudok ilyen kódokat, és ezzel az autóvezetéssel távoznék. Lesznek még ilyen videóim, de egyenlőre ennyi volt. Majd még teszek fel ebből azt hiszem második rész, mint ahogy a San Andreasból is fogok tenni, a San Andreas végigjátszásomból is fogok tenni második részt. De egyenlőre ennyi. Ezzel a gyereknek a kinyírásával búcsúzok. Vagyis hát én haltam meg, na mindegy. Véget ért a videó. Sziasztok!